Sziasztok, ez itt a BMX-es Show, és itt van velem Patrik. Sziasztok, én Patrik vagyok. Én meg Erik, és az lesz ma a bejelentő videó, hogy be fogjuk indítani a csatornát egy héten. De várj, ezt majd a végén. Most jönni fog egy vágókép, mikor még hátrább voltunk. Csak egyik barátunk nem akart, hogy belegyen a videó, ezért újra kellett mennünk, mert valamiért nem bírtam kivágni. Kedves barátunk, na szóval, majd találkozunk. És most megyünk le a suliból. Igen, most nincs itt a BMX. Sajnálom. Nem. Ez a macska. Termék megjelenítést tartalmaz. Píp. Nem fogsz szép hangot, meg ilyen vágásokat csinálni, mert uncsi. Jó napot, Józsi bácsi. Akkor mehettél volna, de fékos mehettél volna. Igen. Na most nagyon nagy családi viták vannak hírek. Igen. Na szóval, amire erre ki akar térni a buszban, az az, hogy most oda beindítjuk a csatornát, több videó lesz. Nem csak téged vesz, hogy mondtad. És gyere előrébb. De ne itt tartsd, mert így kaki. Az még, hogy lehet, hogy lesz benne Bennyboardos tartalom, akkor ugye majd Jó, hogy benne vagyok, komolyan. meg így, akkor még lehet, hogy lesz benne ilyen fura roller, majd megmutatom, nekem van otthon. Meg lesz, Roller sima. milyen rollered van? Freestyle. Az, freestyle rollerezés, meg BMX-ezés. És hátrában még már nem besít a nap. És hát fogjuk csinálni. Igen. Nem vagyunk a legprofibbak, de azért én profi vagyok, igaz? Ja, hogy BMX. Figyelj, gyere! Készfogás. Készfogás. Kész. Gyere hátra. Igaz? Szű! Nice! It's a job. És közben megöltem egy csigát. Daj, motherfucker, daj. Te egy motherfucker. Ja, eddig itt tartottam. Na és szerintem ennyi lett volna ez a videó, más nem mondunk, igaz? Ha már elégszíjéted jönne. Oda megyek ki a buszmegállóba. Hányra? 40-re. Haza fogok érni, nyugodjon meg. Nem tudom. Elkezdek hazasétálni, ez jó van. Csumika kötyög. Remélem, az egyet nem feliratkozom. Mi? Amúgy nem szoktam nézni, hány feliratkozónk van? Egy. Akkor az egy, remélem Józsi bácsi. Shit, motherfucker. Fehér kocsi. Fehér kocsi. Ez nem fehér. Mi is rajtam fehér. Ó, kirászolott a hasam. És akkor mi van nekem meg a... Figyeljetek, mit tudok, figyelj. Akár nem úgy kezdtük a videót, ahogy kezdeni kellett volna. Nem csináltunk vágóképet rajta. Elfelejtettem. Nem ment eddig a videó. Hallod? Tudod, hogy most mindig fogod hozni. És egy kis butterflip. Te jössz. Ja, várjatok egy kicsit. Egy pillanat. Bakézen nem vagyok jó. Nem. Nem akarsz venni a videónkba? 160 000 millió megtekintés, 160 000 felül. Nem. Fölrakod YouTube-ra? Már